Ennek a trükknek, amit most be fogok mutatni, ennek a trükknek a címe a Blue Card. Veszem ezt a paklit, megmutatom, az egész pakli meg van keverve. Martin, húzz egy lapot. Tökéletes. Nézd meg, jegyezd meg, mutasd meg a kamerának. Én elemelem, tettek felőle, elteszem, csettintek, széjjel húzom, és egy lap kékké változott. Mi volt a lapod? Mi volt a lapod? Elfelejtettem. Hát nem baj, majd mindjárt megnézzük. Te körálsz, igaz? Beteszem ezt a körálszt ide a doboz alá. Akkor most megkérnélek arra, hogy mondjál nekem majd egy stoppot. Stop. Itt mondtad a stoppot. Itt a 4-es. Ezt a 4-est, ezt most tűzd bele valahova a pakliba. Fordíts meg. Jó. Itt a 4-es, én beleszúrom a pakliba. Csettintek, széjjel húzom. De ez most másodszorra nem sikerült. De hogyha én most csettintek még egyet, akkor ide került a